Itt vagyunk a legújabb videóban, és már Minecraftozni fogunk. Mire visz ki a... Éppen a szüleim piszkálnak, azért most kimegyek. És akkor már kezdjük is a Minecraft pályát. Kérdezem, rakjak vele modot? Nem tudom, rakok bele egy párat. Azt közben elkezdek egy üres palacsintát. Most várjunk a Minecraftra. Lehet, hogy ez most egy picit uncsi lesz nektek, de örüljetek, ami van. Induljon már be, nézd a lasszú. Jó van, srácok. Ez most nem fogjuk majd most nem fogjuk majd megcsinálni majd most az egész részt. 2 részes lesz a videó. Azért most elkezdjük a dolgokat, és majd folytatjuk valahonnan. De gyűlöm, szerintem barányt kéne ölnöm. Én nem tudom, legesen fel kéne venni, szerintem azt írjátok majd kommentben. De akkor is, ez is fontos, mert ágy kell. És a fából meg az ágyból, és fából meg gyapjúból lehet ágyat sem. Van akkor se van vullom is, meg már húsom is. A húst kell sütni, de legesen nem tudom, mondjuk vágjuk egy fát. Keresni kéne majd egy falut egyelőre, de most jó lesz a fa. Azután megcsinálok felszerelést, meg nem biztos, hogy egyből a bányából leszek, de talán. Itt van egy farkas. Vigyázzak már rá, hogy ne üssem meg. Srácok, nem tudom, hogy most csinálok egy crafting table-t. Írjátok rá. De szerintem úgyis majd le fogjátok majd írni. De biztos azt fogjátok írni, hogy csináljak. Azért már el is készítem a crafting table-t. Ezzel csinálok egy crafting table-t. Akkor csinálhatok ilyet. Botot. Szerintem csinálok fegyvereket. Ja, elfelejtettem nektek mondani, hogy most moddal vagyok.
Srácok, én szerintem már kéne már keresni még egy bárányt. Tehén az most nem kell. Megöljem. Jó lesz húsnak. Bányászok most egy picike kőt, azért ki tudjam sütni, még ahhoz szén is kéne. Estéremet még nem tudok ágyat csinálni, nem tudom, hogy mit csináljak. Lehet, hogy beásom magamat majd a föld alá estére. Egyelőre most szereztem egyelőre kőt. Csinálok mindjárt sütőt, felval majd ki tudom égetni a dolgokat. Srácok, én szerintem csináljunk egy házat. Legelsőre mondjuk legyen fából, nem tudom. Vagy inkább legyen földön, mert az könnyebb. Sejtjét se pusztította el. Én is tudja, hogy kell jól kinyírni valakit. Nyugi, ne figyeljetek a háttérre. Ott csak éppen a szüleim beszélnek. Tudom, deszkából folytatom akkor. De anya már biztos, hogy nem kéne mindent elhasználni, legalább 2-3-at kéne hagyni. Látok, én szerintem csinálok egy ajtót. Tényleg kéne még egy bárány. De egyelőre csinálok egy ajtót. Bárki elég rohant volna, hogy valami meg sem bírtam volna állni. Nem? Egyáltalán nem volt rajta fék, tudod? Inkább kimegyek, mert ugye már mindenkit beszélgetnek már szüleim. Jó van, egyébként csináltunk egy ilyen házat, és most sziasztok!